Mintegy 500 magyar alapiskoláskorú fiatal táborozik a Rákóczi Szövetség által rendezett össz-magyar anyanyelvi táborban a június elején átadott Rákóczi Tábor és Rendezvényközpontban a magyarországi Sátoraljaújhelyen. A Rákóczi Szövetség nyári tábor sorozatában ez a hét az általános iskolásokról szól, és azokról a gyermekekről, akik szórványban, mély szórványban élnek a Kárpát-medencében. És azt tudom mondani nagy örömmel, hogy itt van 5000 olyan alsó és felső tagozatos kisdiák, akik Mátyusföldtől Kárpátalján keresztül egészen Csángóföldig érkeztek, sőt itt vannak a vajdasági délvidéki szórvány gyermeke is. És ez az egy hét a felhőtlen szórakozásról, az élményekről, a magyarság megéléséről szól, arról, hogy felhőtlenül tudnak magyarul beszélni, ismerkedni. Önmagában az egy érték, hogy ennyi helyről ennyi gyermek itt van, és bízunk benne, hogy ők hazatérnek, ennek a tábornak, illetve Magyarországnak a jó hírét tovább tudják adni, és ezzel is erősíteni akár a magyar iskolaválasztást. A táborba elsősorban a Kárpát-medence szórványvidékeiről érkeztek a résztvevők, nagy számban a felvidékről, akik Mátyusföldről, Zoboraljáról, a nagykürtösi járás nyelvhatár vidékéről, a gömöri és ungi vidéki szórvány területekről érkeztek. Azért más ez a Rákóczi tábor, mint az összes többi tábor, hiszen nagyon sok helyről érkeztünk, de egy közös bennünk, hogy mind magyarok vagyunk. Első alkalommal vagyok itt, és hát jó itt lenni. Nagyon jól érzem magam tényleg. És még a gyerekek is olyan kedvesek, meg így minden, örülök, hogy eljöttem. Idén először moldvai csángó gyermekek is bekapcsolódtak a programba. A Románia keleti tartományában, Moldvában élő, mintegy negyedmilliós katolikus vallású magyar népcsoport idősebb tagjai még használják és őrzik archaikus nyelvüket, de a fiatalabbak már alig beszélnek magyarul. Hát én először óvodában kezdtem járni ezek a magyar órára, de otthon is apám, anyám magyarul beszélnek, sokszor van, hogy anyám nem tudja egy szót, hogy mondják románul, és megmondja, hogy magyarul, vagy csángósan, és úgy én megszoktam magyarul beszélni. Azok a magyarok, melyik ifjok, itt vagyok, van, melyik velünk beszélnek, van, melyik nem, de mikor mondjuk, ha Gerdélyben van, Csángóföldről jöttünk, akkor mindenki velünk beszél, és hogy mondják, nagyon örömesek vagy boldogok. A résztvevők kulturális programokba, anyanyelvi, hagyományőrző és kézműves foglalkozásokba, csapatjátékokba, műveltségi és ügyességi vetélkedőkbe, valamint szervezett kirándulásokba és gyalogtúrákba kapcsolódnak be a bő egy hét alatt. Alapvetően a tábor program tervezetét a hungarikumok köré építettük fel, tehát mi az, amitől mi magyarok vagyunk, ami ránk magyarokra jellemző, és amire mi igazán büszkék lehetünk. Az elsődleges célunk az, hogy a gyerekek anyanyelvüket használva ismerkedjenek, barátságokat kössenek egymással. A gyerekek többsége már olyan helyről, olyan szórványterületekről érkezett, ahol nem biztos, hogy magyar iskolába járnak, nem biztos, hogy önfeledten és szabadon tudják használni az anyanyelvüket. A rendezvény célja, hogy fejlessze a táborozó fiatalok magyar nyelv és kultúra ismeretét, erősítse kapcsolataikat, valamint az, hogy a felhőtlen együttlét mellett valamennyien életre szóló élményeket szerezhessenek. A Rákóczi Szövetség több mint 20 éve szervez anyanyelvi táborokat, az idei évfolyam minden eddiginél nagyobb volumenű.